neked ezt a levelet, hogy elmondjam, végleg elmondjak. 7 éven keresztül voltam jó felesége, és nem kaptam érte semmit. Az utóbbi 2 hét. Maga volt a pokol. A főnököd felhívott, hogy felmondtál a munkahelyedet, és ez volt az utolsó csepp a pohárban. Múlt héten hazajöttél, és észre sem vetted, hogy megcsináltattam a frizurámat, és a körmeidet, és egy gondolati hálóim volt rajtam. De hazajöttél, 2 perc alatt megvacsoráztál, és miután a meccset megnézted, egyenesen a szobába mentél aludni. Nem mondtad, hogy szeretsz-e még. Nem érintettél meg. Nem tettél semmit. Vagy nem szeretsz már, vagy hazudsz nekem, bármi is legyen. Én elég. Utóirat. Ha esetleg megpróbálnád keresni neked, a bátyád és én elköltöztünk. Örökre együtt. További remek életet. Szerető ex feleséget. Kedves ex feleségem! Semmi sem tette boldogabbá napomat, mint hogy megkaptam a levelet. Valóban, 7 éve vagyunk házasok. Jól lehet, te nagyon távol állsz a jó feleség fogalmától. Észrevettem, hogy levágattad a hajad, de az első dolog, ami eszembe jutott, az volt, hogy úgy nézel ki, mint egy férfi. Az anyám mindig arra tanított, hogy inkább ne mondjak semmit, ha nem tudok valami szépet mondani. Amikor megfőzted a kedvenc ételemet, valószínűleg összetévesztettél a bátyámmal, ugyanis én 7 éve nem eszem disznóhúst. Elmentem lefeküdni, mikor észrevettem az új hálóinket. Ugyanis, még rajta volt az árcinkem. Imádkoztam, hogy csak véletlen egybeesés legyen, hogy a bátyám reggel egy 50-es kért tőlem kölcsön, és a hálóinket pedig 49-99-re került. Ezek után még mindig szerettek, és úgy éreztem, meg tudjuk oldani. Tehát, amikor megtudtam, hogy nyertem a lotton 10 milliót, vettem magamnak 2 jegyet Jamaikára. De te már nem voltál. Tudom, mindennek oka van. Remélem, olyan életet élsz, amilyet mindig is szerettél volna. És nem emlékszem, hogy említettem volna, hogy bátyám Károly Karolaként született. Remélem, nem baj. A szabad és pokolian gazdag férjed.